Áldás békességet kívánok minden kedves televízió nézőnek. Ma a Zsoltárok könyve 71. részének 5. versétől szól hozzánk Isten igéje. Te vagy Uram reménységem, bizodalmam ifjú korom óta. Te voltál támaszom születésem óta. Te hoztál ki anyám méhéből. Téged dicsérlek szüntelen. Sokan csodálkoznak, mert te vagy erős oltalmam. Dicsőítlek minden nap. Öreg koromban se vessel engem, ha elfogy az erőm, ne hagyj el. A Zsoltár író azt mondja imádságában Istennek, te megváltottál engem. Újjong az ajkam, ha te néked zenghet, lelkem is, amelyet megváltottál. Az új szövetségben így fogalmaz Jézus Krisztus, hogy újjá születni. Boldog ember az, aki együtt vallja a Zsoltárossal, mivel engem megváltottál, újjá szültél, ezért én mindenben számíthatok rád. Mert akit ő újjá szült, az soha nincs egyedül, hiszen él benne hitáltal a Krisztus. Az soha nincs a maga erejére utalva, mert megtapasztalta, amit Pál apostol tényként ír le, mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Elmondhatjuk az új év első hetében, amikor sokféle reménytelenség, félelem, szorongás vet árnyékot alakunk elé, a Zsoltáríró imádságát. Te vagy az én reménységem. Nem csak az ígéreted, nem csak az ajándékaid, hanem te magad. Ez az élő Istennel való élő, személyes, szoros szövetség az alapja mindannak, ami a Zsoltárban elhangzik. És ez az alapja a boldog új évnek és a boldog életnek. A Zsoltár író előzőleg azt is leírja, mennyi hazugságot hordtak össze ellene. Ő erre azzal válaszol, hogy az igazságot mondja a körülötte élő embereknek, mégpedig Istennek az igazságát, amelyik örökkévaló, amely mindent kibír. Ezt ő olyan világban hirdeti, amelyikben diadalt ül a hazugság, a lelkiismeretlenség, az önzés. Ahol az válik természetessé, hogy az egyéni érdek fölébe kerül a közösségi érdeknek, ahol sokféle bizonytalanság, kiszámíthatatlanság az ember idegzetét megviseli, ahol nem tudnak egymásban bízni az emberek, ahol minden reménység önáltatásnak tűnik. Milyen jó, ha mi is elmondhatjuk mindezekkel szemben az ő imádságát, Uram, te vagy az én reménységem, bizodalmam, ifjúkorom óta. Te voltál támaszom, születésem óta. Téged dicsérlek szüntelen, sokan csodálkoznak, mert te vagy erős oltalmam. Így legyen. Amen.